Te Davide tutto. Adrian táncol. Táncolni akkor veled az Adrián? Ma te mész. Menj a Marci, mutasd meg mit tudsz. Nem tudsz. Dávid, mutasd meg a fel. Figyelj! Kapcsolod neki egy mulat, hiszen kapcsolja már rá. Kapcsolod neki egy mulat, hiszen táncol. Kapcsolj neki valamit, hadd induljon be. Hidd majd el. Figyelj, mindjárt leesik. Add már oda! Figyelj! Figyelj ide! Én a férje.